hallani, mi is egy csodálatos templom szellemiségéhez és hangulatához illeszkedő darabokat hoztunk. Nem magyar nyelvűeket, hiszen a bizonyára feltűnik önöknek, hogy templomban fúvó zenekar. Hát vannak olyan felekezetek, a baptisták különösen, ahol nagyon népszerűek a részfúvósok, azonban a reformátusoknál orgona szolgáltatja a szemét a templomban. Most fúvó zenekart láthatnak, és külön nagyon örülök annak, hogy egy olyan arcunkat is megmutathatjuk azoknak, aki sok éve hallott, vagy hallgatnak már bennünket Szilágysomlyón, amely egy új arculata a nyírbátori fúvó zenekarnak. 300 éve éppen annak, hogy az a dallam megszületett, amely rövidesen megszólal. Szerzőjét úgy hívják, hogy Heinrich Stölzl, egy német zeneszerző, a barokk korban élt, és tette ezt, hogy kortársai közül többen átvették azt a dallamot, amelyik a Diomédes című operájában hangzik fel, és nem kisebb személyiség, mint Johann Sebastian Bach készítette egy születésnapi ajándékot ebből a dalból, hiszen mondjuk úgy, hogy billentyűs hangszerek kísérletet, mondjuk úgy, hogy zongora kísérletet szerkeztek hozzá, és feles. Olyan népfelület ez a dallam, hogy az elmúlt 300 évben sorra születtek a hangszerelések, és külön nagyon örülünk annak, hogy fúvós zenekarra is készült egy csodálatos hangszerelés. Ezt fogják most hallani, Bizdubáj Nyíl Berenvel címben. Soha nem találkoztak Németországban. Bár Bach nagyon, ő nem hagyta el soha Németországot, viszont nagyon sok helyen megfordult, hiszen remek orgonaépítő mester is volt,
viszont sokszor gyalogosan tettek 3-400 kilométereket, nem volt a teljesítmény akkor sem. Handel viszont beutazta az akkori Európa zeneileg fejlett részét, jár Franciaországban, Olaszországban, Németalföldön, és az obszervett tapasztalatokat és zenei benyomásokat, azt egy nagyon komoly színfilmben összesítette, és később aztán egészen fiatalon Angliába került, ahol az angol király udvari legfőbb muzsikusa, zeneigazgatója lett. Olyan nagyon négy terület Angliában, hogy halála után a Westminster apátságban temették őt el, illetve az angolok a mai napig nemzeti zeneszerzőként tisztelik őt. Egy érdekességet hadd mondjak el az ő műveivel kapcsolatban. A Messiás című művének van egy olyan, hogy is mondjam, sajátossága, hogy manapság is állva hallgatja a közönség Angliában. Miért? Azért, mert amikor a Messiás című oratóriumának az a része szólalt meg, ami a Halleluja kórus, a király, aki jelen volt ezen a bemutatón, annyira tetszett a királynak, hogy felállt és úgy tapsolt után, és arra kérte a művészeket, hogy adják elő még egyszer. Nyilvánvaló, hogy azóta mindig állva hallgatja a közönség ezt a darabot, ezt a részét a darabnak. Mi most nem ezt fogjuk megszólaltatni, hanem miután bejárta Olaszországot, egy nagyon komoly műfaji újítás hajtott végre, megteremtette a Concerto Grosso műfaját, amely tulajdonképpen a koncert daraboknak a zenekar általi megszólaltatása. Az egyik leghíresebb, úgynevezett D-moll hangnemű Concerto Grossojából egy lassú tétert, ezt a Sarabandot fogják most hallani, Georg Friedrich Händeltől. Megvallása, amelyben tulajdonképpen Jézus szenvedés történetét
énekli meg és járt fel a Fúvó zenekar. A hatodik tétel pedig, vagy ugyanilyen a Benedictus, az is egy ballada, jazz ballada, úgymint a Credo, és a befejező hatodik tétel pedig nagyon merész módon blues, igazi vérbeli blues. Már ez a második érdekesség, a harmadik pedig az, hogy nagyon sajátságos, nagyon érdekes hangszerelést álmodott meg a szerző, hiszen mint látják, Fúvó zenekar és vegyes kórus adja elő ezt a művet, amelynek szerzője Jakob Hahn, holland zeneszerző, pedig egyidős, fiatal ember, ezt mondhatom, és nagyon-nagyon népszerű ma a világban, sorra játszák az műveit Amerikától, Japánon át és Magyarországon egy szilárd sörülőn is. Kérem, fogadják szeretette Jakob Hahn gospel miséjét, a nyírbátori tilódi vegyes kórus és a koncertkóró zenekar.
nehéz helyzetben, hogy mit is szoktak mondani. Hát tudom, mit szoktak mondani, hogy egy jubileumot ünnepelnek, aztán szokványos szokott lenni, hogy még ugyanennyi éve, stb. Én azt kívánom önöknek, hogy legyen egészségük, erejük az összetartáshoz. Azt hiszem, ez a legszebb ajándék mindannyiunk számára, mert akkor jövőre is, 30 év múlva is, meg talán 100 év múlva, meg azután is ünnep lesz minden bátori napok itt Szilágysorjon. Nagyon köszönöm, hogy itt lehettünk, viszontlátásra. Hogy neki személyesen nem utatták a darabját, úgyhogy ez egy komoly megméretlenítés. Mindjártok számára. Ugyanakkor itt azért hadd mondjam el és mondjam köszönetet külön a református egyházközség presbitériumának, aki lehetővé tette azt, hogy mi ezeket a padokat kiszereljük, ami nem volt egy könnyű dolog. És azoknak az embereknek, akik ezt meg is csinálták, mert ezeket...